Itt vagyok Győrben, Réfaluban, és egy 4. emeleti tetőtéri 2002-es építésű ingatlant fogok megnézni. Nézzük meg belülről. Meg is érkeztünk a réfalui lakásba. Mindenhol tágas terek, tetőtéri ugyan a lakás, de minden irányból ablakok határolják, hogy nagyon jó a benapozása. A legnagyobb ablak egy belső udvarra néz. Nappali konyhával ellátott, tehát kis étkezőasztal mögöttem. Nézzünk körbe még a szobák